királyfi hadiösvényének legendát teremtő csillag magasában van. A székely szabadság napja legyen a jövőben is az a nap, amikor felidézik kései utódaink is Jókai Borna erre a marosvásárhelyi emlékműre vésett sorai. Törvényes, szabad és független nemzeti állás intőszobra legyen Honti, drága jel. A törvényes, szabad és független nemzeti állás itt és most ugyancsak Székelyföld területi autonómiáját jelenti. Ezért a cél békességgel tüntetni elleni jog. Békességgel és félelem nélkül itt Marosvásárhelyen, a székelyek örök fővárosában. Sepsiszentgyörgy polgármesterének a szavai. Félelemre nem lehet jövőt építeni. Nem csak azoknak szól, akik Marosvásárhely fekete márciusának majd negyedszázadnyi árnyaiban riogatnak, de szól többségi honfitársainknak és szerte az országban. Nem lehet Románia közigazgatási reformját úgy végrehajtani, hogy közben a magyaroktól, a székelyektől való félelem gátolja meg a tartós társadalmi békét megalapozó, észszerű, az egész ország érdekét is szolgáló közjogi megoldást, ennek a régiónak az elismerését és államon belüli önkormányzását. Mert félelemre nem lehet jövőt építeni. Nem félünk! Nem félünk! Nem félünk! Nem félünk! Nem félünk! Nem félünk! A székely szabadság napja legyen a jövőben is az a nap, amikor mi székelyek felmutatjuk a világnak, egyedül a Teremtő Istent féljük, de másnak sincs oka félni tőlük. A jog népeként, a törvény rendjével akarjuk, igényeljük a szabadságot, mert Székelyföld autonómiája nem más, mint a szabadság törvényi és intézményi garanciája. Ki kell fejeznünk a tiltakozásunkat is Románia kormányának tervezett közigazgatási átalakítása ellen. Erkölcsi kötelességünk azt kimondani, ami a népünk javát, megmaradásának garanciáját jelenti, és nem azt kell keresnünk, mi a legtöbb, amit megengednek nekünk. Székelyföld ideiglenes határait a Gyergyódi-trói Székely Nemzetgyűlés jelölte ki, végleges határairól pedig csak az érintett helyi közösségek dönthetnek helyi népszavazáson. Románia kormánya kétharmados többség birtokában vezeti az országot. Ezzel nincs is baj. Ám sokan arra téves következtetésre jutnak, hogy bármit megtehet a közigazgatási átalakítás során. Ez nem így van. Kötik a nemzetközi kötelezettségvállalások, köti az Európai Unió tagállamainak közös alkotmányos örökséget. Ám sem a nemzetközi jog, sem a közösségi jog nem védi meg azt, aki önszántából lemond azokról a jogokról, amelyek megilletnek. Mi azt akarjuk, hogy a 8 székely székből álló Székelyföld önálló közigazgatási egység legyen. Ha mi magunk állunk elő, ettől eltérő elképzeléssel, akkor az önfeladást választottuk. Ma szerte a nagyvilágban szolidaritási tüntetések zajlanak